Nekem csak az apám zsidó, ő neki eszébe nem jutott volna bármit is a zsidóságról mesélni, nem is nagyon tudott volna, mert egyáltalán nem így nevelkedett, meg nem így nevelték. Csak azért tudta, hogy zsidó, mert egy adott ponton az ő testvére, az öccse az antiszemita rigmusokat kezdett el otthon így ismételgetni. Kiderült, hogy olyan társaságba keveredett a gimnáziumban, és akkor úgy döntött a nagymamám, hogy na jó, nem vagyunk zsidók, de azért talán azt mégis kéne tudnod, hogy antiszemita se legyél, mert visszaüthet rád. Egyébként lehet, hogy nem is tudták volna soha meg, hogy milyen származásúak. Erről inkább nem beszéltek, ez tabú, ezt inkább felejtsük el, ehhez nagyon rossz ugye, történelmi emlékek fűződnek, és ezt próbáljuk meg magunk mögé utasítani. Én a zsidósággal először akkor szembesültem, amikor a Lauderbe küldtek gimnáziumba. Otthon hiába tettem fel kérdéseket, mert senki nem tudott ezekre válaszolni. Úgyhogy egy idő után az unokatesómmal úgy döntöttünk, hogy megpróbáljuk meggyőzni a mi szüleinket, hogy tartsunk széderestét. És az első szédereste, amit így tartottunk, az egy ilyen hatalmas siker volt, mert ugye kötelezően meg kell inni 4 pohár bort, mindenki részegre itta magát, az egész család összejött, nagyon jó hangulatba telt az egész, persze nem ment a szigorú keretek között, ahogy ezt egyébként a vallásos zsidóknál szokás, de pont ez volt ennek a bája meg a varázsa. És tulajdonképpen ez annyira megtetszett, meg annyira felbuzdultunk ezen a sikeren, hogy elkezdtük megpróbálni behozni ezeket a zsidó dolgokat a családba, több mindent is, és versenyeztek egymással így a keresztény meg zsidó ünnepek. A Pészak, a zsidó húsvét, az legyőzte a keresztény húsvétot nagy fölénnyel, viszont a Hanuka például soha nem lett olyan erős, hogy mondjuk a karácsonyt az ki tudja lökni a helyéről. De mondom, ez nálunk inkább úgy volt, ami szerintem nagyon jellemző a generációmban sok emberre, hogy mi tanítottuk így a szüleinket kicsit, vagy ha nem is tanítottuk, mi vezettük be egy kicsit a családunkat abba, hogy mi az a zsidóság, és ennek kapcsán vették föl az én tesóim is, meg unokatesóim is egy kicsit a zsidó identitást. Bocs, épp kérdeznénk, bocs. Szerintem nagyon fontos része a zsidó identitásnak az, hogy mi történt mondjuk itt a II. Világháborúban, illetve a II. Világháborút megelőzően is. És számomra ez egy olyan fontos témakör volt történelmileg, meg érzelmileg, meg nagyon sok más szempontból, ami táplálta ezt az érdeklődést. Tehát, hogy mégis mit tudhat a zsidóság, ami miatt ennyire ki akarták pusztítani, miért pont a zsidóság az, amit ugye mindenhonnan kitaszítanak, mi az ő különlegessége ebben, és hogyan lehet ezt értelmezni. Tehát tulajdonképpen ez a kíváncsiság vitt rá így az identitásra is, és azt nem is tudnám megmondani, hogy mikortól mondtam magamról, hogy én zsidó vagyok, de azt tudom, hogy először ez még egy ilyen kis óvatos érdeklődés volt, és egy idő után ez átcsapott másba, amikor kezdtem úgy felfedezni, hogy mi történt itt meg ott. Ennek a érdekessége foglalkoztatott, hogy mi az, ami átcsapott, és talán, hogyha van egy ilyen nagy válasz, akkor a zsidóságnak pont azok az értékei, amik szerintem átmenthetők a nem vallásos életbe is a vallástól. Tehát itt a tanulásnak a nagyon központi szerepe a zsidóságban, a tudás, az, hogy a gyerekek már egész kiskortól olvasnak, a vitakultúra a zsidóságban az, hogy mindent folyamatosan vitatni lehet, és azt a vitákat ráadásul kodifikáljuk, átadjuk egy másikba, azt kommenteljük. Ennek egy szép rendszere van, ennek egy hagyománya van. Nagyon markáns dolog, ami a zsidóságra jellemző, hogy a gyerekbe ölünk mindent. Tehát minden, amink van, azt a gyereknek a tanítatásába, a gyereknek a jövőjére fordítjuk, mert ugye ennek van értelme, a gyerek viszi tovább azt, amit mi megteremtünk, és stb. Elkezdtem felfedezni azt is, hogy történelmileg a zsidóság honnan jött, ugye mi volt
a zsidóság, és mivé alakult. És itt leginkább itt a felvilágosodás, meg 20. századnak a fordulója az, ami számomra érdekes volt. Pont az a része, amikor a zsidóság, mint vallás, az megszűnik kizárólagos, a vallás megszűnik kizárólagos értelmezési rendszernek lenni, és a zsidóság az kikerül más szférákba is. És akkor így a 21. század elejére már mindenféle zsidókról beszélünk, meg olyan zsidókról is, akik lehet, hogy származásilag egyáltalán, vagy vallásilag egyáltalán nem zsidók, mint például én. Az apai ág zsidó, és ez nagyon sokszor kevert ilyen identitás konfliktusba másokkal, mert ez állandóan kérdés, és szerintem lehet egy kicsit talán sokszor is kérdés a zsidó közösségen belül. Szerintem nincs olyan közösség, más közösség Magyarországon, ami többet foglalkozna a saját identitásával, mint a zsidóság. Ami nem egy rossz dolog, tehát egy fontos dolog, csak nagyon sok mindent előtérbe helyez, aminek szerintem természetes módon kéne jönnie. Ez a magyar zsidó, zsidó-magyar, mit tartasz fontosabbnak, a magyarságodat vagy a zsidóságodat, miként éled meg a zsidóságodat. Ezeket persze fontos átgondolni, meg tudatosítani, de kicsit azt érzem mondjuk a zsidóságnál, hogy állandóan erről beszélünk, és megpróbálunk mindig tiszta vizet önteni a pohárba, amikor nem feltétlenül szükséges. A zsidóságot szerintem társadalmi szinten legtöbben egy ilyen intellektuális közösségnek gondolják, ami ugye a holokauszt miatt nyavajog egyfolytában. És ez nyilvánvalóan kevés. Szerintem a zsidóság már rég túllépett azokon a kereteken, amilyen keretekbe minket a hivatalos formátumok szorítani igyekeznek. Annak a fajta zsidó embertípusnak, amit mondjuk én képviselek, ma Magyarországon nincsen igazán olyan közösségi helyetere, ahol jól érezni magát. Zsinagóga számomra egy nagyon érdekes élmény, de mivel egyáltalán nem vagyok vallásos, sőt vallásilag nem is számítok zsidónak, ez nekem nem egy opció. Hogyha a zsidóságnak lenne egy olyan reprezentációja úgymond, amivel tudnak azonosulni ebben a nagy különböző halmazokban lévő emberekből sokan, akkor az már egy folyamatindító lehetne, és az már egy közösségfejlesztő dolog lehetne. A zsidóság talán a legváltozatosabb ilyen szempontból, nem lehet se semmelyik vallással összehasonlítani, se semmelyik nemzetiséggel, mert egy ilyen kategória, ami mindenen át nyúlik egy kicsit, viszont pont ez adja az érdekességét, és pont ez adja az egyediségét, és pont ez adhatná az ő erejét.